Sziasztok, Vizopajtik, ma is a gúzni dómmal fogunk, gyönyörűen süt a nap, alig vártam, majd kijöjjek és ezt a csodás kemencét teszteljem tovább. Nézzük meg, hogy hogy áll a hőmérséklet. Ha most nézzetek, 405-410 környékén van, nézzetek, milyen gyönyörű a lángja. Elképesztően gyönyörű. A jó kis gúzni dóm. Szóval ez gyerekek, ez az öntvény kupola, ez elképesztően jól működik. Egyébként az a meggyőződésem, hogy ez a, mert ugye ennek kordierit van az alján, és minden olyan kemence, aminek kordierit van az alján, az ilyen 4-4-10-4-20, az ultra max, amin egyébként szerintem használ lehet. Utána hamarabb meg fog égni az alja, mint megsüljön a teteje, úgyhogy nagyjából ezt a hőmérséklet lőjétek be, akár ha unitok van, vagy bármi más kemencétek, jó? Most kikevertem egy csodás kis új tészta kombót, ez most 3 lisztből áll, úgyhogy van benne moresina, Piuma és Vesuvio, és a Vesuvio van belőle 450 g, és akkor a másik kettő így fele-fele. Jó? Úgyhogy ilyen arányt alakítottam ki. És akkor nézzük meg, hogy mit tudunk belőle sütni. Jó? Most kint ilyen 15 fok van, úgyhogy az utolsó pillanatig vártam, hogy kihozzam a bucikat, hogy ne hűljön ki a tészta. Úgyhogy reméljük, hogy nem is hűl ki. Arra figyelni kell, azt vettem észre, hogy amikor a hideg kőre lerakod nyújtani, és ilyen 10 fok alatti a kő, akkor a nyújtásnál ki tud könnyen lukadni a tészta, úgyhogy a hőmérséklete észre kell bánni. Jó? Na, nézzük meg, hogy mit tudunk nyújtani belőle. Így. Egyébként ezek ilyen 260-270 g-os tészták, és ez most szintén 100% biga. És ez úgy volt, hogy ez ilyen 10 órát volt körülbelül szobahőm, utána kidagasztottam, és utána kiraktam az ablakba, körülbelül egy ilyen 4-5 órára, ilyen 11-2 fokba, és utána raktam be szobahőre egy 4 órával ezelőtt, tehát most egy 4 órája van gyakorlatilag szobahőn. Úgyhogy így van most egy, mit tudom én, kb. 30 órás tésztánk, mert számoljátok ki a matekot. Nagy sejlen, de így nézünk ki. Így. Na, hát szerintem jók vagyunk. Hogy ezzel fogunk most pattintani. Van itt egy ilyen kis különleges gyere ide. Van itt egy különleges szósz, amivel most itt készültem, vagy mondjuk egy ilyen sajtkeverék. Ugye rakunk egy kis, ez most trienéze paradicsom szósz. És van benne egy kis friss bazsalikom, egy pici bors, meg egy pici só, meg olívaolaj. És most ez az új kis grana padano. Szóval az új sajtos műköm, ez gyakorlatilag egy ilyen gorgonzola és porter, monyó porter sörkeverék. És ez nyilván gurmanoknak fog egy nagyon-nagyon jó élményt nyújtani, ugyanis egy nagyon-nagyon kis különleges tészta, összekevertem, hogy körülbelül ilyen sűrű legyen porter sörrel, és adott neki egy nagyon kellemes kis aromát ennek az édes gorgonzolának. Úgyhogy meg fogom mutatni, hogy hogyan csináltam, mert készült erről is anyag, úgyhogy majd ki fog az is kerülni. Úgyhogy dobunk rá egy kis fiordilattét, így, és azt fogunk csinálni, hogy amikor főhozom a lapátra, akkor majd még egy kicsit majd feltétezünk rajta, nagyobb lesz a mérete, így. Fontos, hogy szórunk rá egy kicsit mindig a nyújtólapátra, és így lehúzod róla, így felpattintjuk rá, így, és akkor kihúzzuk egy kicsit nagyobb, ez egyébként 36-os lapát. És ja, a hidratáció egyébként az most óvatosabb volt, amilyen 68-nál álltam meg vele. Ugyanis az a tervem, hogy ebben a tésztával 3 napig fogok sütni. És ugye 3 dologgal tudsz játszani. Ugye minél jobban lehűtöd, annál tovább megmarad a tésztád. Minél kevesebb élesztőt rossz, akkor is lassabban érik és kell.
ugye ha még ha kevesebb hidrót raksz rá, akkor is. Úgyhogy ezzel lehet így gyakorlatilag játszani. És dobunk egy kis olívaolajat, és akkor bepattintjuk a kemencébe. Úgyhogy ezekkel tudsz trükközni, hogyha hosszú ideig akarod, hogy a tésztád használható maradjon. Na menjünk. Nem jól nézünk ki. Így. Úgyhogy bepattintjuk a jó kis gúzni domba. A gyerekek, de tudjátok meg milyen öröm ezzel sütögetni. Így. Na, indítsuk el a stoppert, ott van oldalt. Így, még egyszer. Elkezdem számolni. Még egyszer, meg hogy csak fénytettel, azaz. Most 1.55-ről indul a stopper, de nem fog kelni annyi hőmérséklet. Úgyhogy van ott egy kis korcmanyom. Még beleszippantunk, nézzük, hogy nő az abroncsunk. Ó, gyerekek, már hozzá is kell gyúrni, hogy látom. Le kellett vele venni, hopp, le kell venni egy kicsit ilyenkor a lángot. Így. Így. Azaz. Szép az alja is, jó van. Ébernek kellene gyerekek nyílt lángnál, nem lehet lazáskodni. Figyelni kell, hogy alakul a kis tésztánk. Hát ez jó kis kanottó sztály lesz, úgyhogy a következőt szerintem egy kicsit nagyobbra fogom nyújtani. Jobban megtépem. Persze ennek is megvan a rajongó tábora. Így. Azt fogom csinálni, hogy itt, ahol sütöttem, amikor megsült, akkor ki fogom venni, akkor rá fogok mérni, jó? Szóljatok ne, hogy elfelejtsem, hogy rámérjük a kőre, hogy mennyit rántott ki belőle. Jó? Visszatértünk a jó kis forgatáshoz. Megvan ám ennek a hangulata azért. Szerintem lassan jók is vagyunk. Így nézzük meg az alját is. Szerintem rendben van. Aj, te nézzetek gyerekek, de csoda szép lett. Hát gyerekek, ennyit tudtunk a gúzni dommal intézni. Szerintem ez 1.30 lehetett körülbelül. Nagyságrendileg. De majd a videóban úgyis meg tudjátok nézni. De jó kis crunchy. Oh, gyerekek, jó kis pihon, nézzük meg milyen lett az alja is. Így. Ó, oh, de gyönyörű. Na ez gyerekek egy tökéletes alj. Nagyon szép. Utózunk is közben. Így. Ott van, süt a nap, akkor nézzünk erre, hát, ha láttuk, amit valami. Így. Na. Szóval ez még lehet rajta mókolgatni, úgyhogy van még egy ilyen kis, van egy kis itt vendégeim. Egy ilyen csípőset szeretjük? Igen. És van egy ilyen nagyon jó kis füstvarázs, ez a Hardcore. Most a nevéből arra gondolhatnál, hogy ez egy ilyen nagyon erős csípős paprikakrém, de valójában nem az. Azok is szépen át, ebben kicsaptam már a párát. Így. És dobunk rá egy kis ebből a Hardcore paprikakrémből, mert ez valami elképesztően finom. Ezt megtöltjük egy kis enyhe füstös csípős ízzel, és ezzel a jó kis gorgonzolával, sörös gorgonzolával brutál lesz. Na hozom is a kést, és akkor egy kést, az ólót, azt nézzük meg, hogy milyen az abroncs, jó? Látok, hogy harsog, milyen kis ropogós. Nézzetek. Jól nem vártam utat. Hogy nézzetek, milyen gyönyörű szép. Ó, de csodi. Így. Így. Ó, de nekem, na ezt a vilút meglátja meg a takács Tomi, na már csillogni fogok szemük, hogy milyen rendes kis kanottót pattintottam ide. Nem mindenki szereti ezt. Sokan azt gondolják, hogy ha vastag abroncsat,
elcsalják a sok feltételt, és akkor így kevesebbet teszik valaki, azt hiszi sokkal. Na, mit szóltak, milyen kis guszta? Így. Nézzetek csak így. Jól nézünk ki, nem? Itt vannak egyébként még néhány termék. Azt tudjátok, hogy péntektől kaputó akció lesz. Meg ezekkel a jó kis paradicsomszószokból is lesz egy jó kis akció. Úgyhogy figyeljétek a Mercator Shopot, mert lesznek jó kis ajánlatok. Na ilyen le gyerekek a kis pizzánk. Szerintem ezzel teljesen rendben vagyunk. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ha kanottófagy vagy, akkor is a gúzni dommal csodálatosat tudsz pattintani. Sziasztok!